Sziasztok! Megnézzük azt, hogy mit gondol és mit érez a kedves, a szeretett személy, akire gondoltok. Úgyhogy lássuk is, hogy mi a helyzet jelenleg vele. Mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetéről, mit mutatnak a lapok, mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetéről. Mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetéről. Kijött ugye a pénz, a szerencse, a vágy, a lelkész és az ajándék. Úgy tűnik nekem, hogy valami nagy szerencse érte. Valamilyen vágya teljesülhetett, amit úgy lelke mélyén szeretett volna, és ez valószínűleg olyan hirtelen is történhetett, hogy mint egy ajándékot úgy fogta fel. Legalábbis nekem most így elsőre ezek a lapok ezt mondják. De megkérdezzük, hogy mi volt ez a szerencse, vagy így a pénzzel együtt, ez mire vonatkozik itt? Mi volt ez a nagy anyagi szerencse, ami az ő jelenlegi helyzetét most mutatja? Mire vonatkozik itt ez az anyag, vagy a pénz és szerencse? Kijött rá a váratlan öröm, a szerencsétlenség, az üzenet, a halál és a gyermek lapja. És olyan, mint hogyha, amit mondtam, hogy valami hirtelen történt, nem is gondolom azt, hogy szerencsétlenség történt, hanem hogy valami nagyon gyorsan, nagyon erőteljesen berobbant egy üzenet, egy hír a dolgokba, és teljesen, vagyis a napjaiba, és teljesen átalakította az ő elképzeléseit, az addigi terveit. Tehát én itt az üzenet halál és gyermekből ezt érzem, hogy az ő terveit változtatta ez meg, de nagy mértékben. És mit jelent itt a vágy? Mire vágyok ő? Mire vágyik ő? Mire vágyik ő? Kijött rá a féltékenység, a katonasztiszt, a betegség, a veszteség és az örvendezés, és mintha lenne az életében egy olyan helyzet, ami vagy a munkájához kapcsolódik, és ott vannak problémái, ott vannak nehézségei, mert hogy a veszteség és az örvendezés az olyan, mint hogyha hogy mondjam, ami jött, hogy mintha az a veszteség benne, hogy távol érzi azt, hogy ő munkát találna. Igen, tehát a félelmei attól azért vannak benne félelmek, mert a munkájával kapcsolatosan problémái vannak, és jelenleg úgy éli meg, hogy esélye sincs annak, igen, ez lesz a jó, esélye sincs annak, hogy ő találjon valami munkát, vagy találjon olyan munkát, amilyet ő szeretne, így a pontosabb. És akkor a vágyai erre vonatkoznak. De megkérdezzük, hogy mi az ajándék itt. Mit jelent itt az ajándék? Az ajándék mit jelent?
Kijött rá a levél, a szerelem, az utazás, a bosszúság és a szomorúság, és mintha lett volna egy olyan beszélgetés a érzések terén, vagy érzésekkel kapcsolatosan, az ő érzéseivel kapcsolatosan, hogy kivel, azt még nem tudom, mert itt nem mutatják a lapok, de mintha lett volna egy olyan beszélgetés, aminek következtében valami változás, hirtelen változás állt be, méghozzá nem egy kellemes irányba, hiszen a bosszúság és a szomorúság jött ki, tehát, hogy egy veszekedés is volt, és nem lett valami túl jó vége ennek az egésznek. Így talán jobban is látjátok. Most néztem csak rá a kamerára. Úgyhogy így ezt mutatják így a lapok, hogy ezt ilyen negatív, vagy idézőjeles ajándéknak érzem én. Vagy lehet, hogy ezt a beszélgetést tulajdonképpen az érzésekről az egy örömtelinek indult, de valójában, ha belegondol, akkor nem lett jó vége. Igazából ezt is jelenthet így ez. Jó, megnézzük akkor, hogy mi foglalkoztatja most a gondolatait, bár itt most a vágyakozásnál láttuk, hogy ő a munkájával is el van foglalva jelenleg, de megkérdezzük azt, hogy mire gondol ő mostanában, milyen gondolatok foglalkoztatják őt mostanában, mire gondol a szeretett személyed mostanában, mit köti le a gondolatait? Mi köti le a gondolatait? Hoppá! Látjátok? Mutatom, hogy vannak a lapok, és így húzom, mert most éppen így körülölelem a kamerát. Ez így nem annyira kényelmes pozíció nekem így a kirakáshoz. Viszont az ő gondolatait a szerelmes nő foglalja le elsősorban, mert ez jött ki legelőször. Aztán a szerencsétlenség, a vágy, a veszteség és az özvegyember. És a számára fontos nőszemély az, aki az ő gondolatait uralja, akivel kapcsolatosan nagyon nagy nehézségeket él meg. Lehetséges, hogy a vele kapcsolatos vágyai és reményei is dugába dőltek, és az özvegyemberrel pedig nagyon nagy magányosságot él meg nélküle, és nagyon hiányzik neki. De rákérdezünk, hogy itt mit jelent a szerencsétlenség? Mit jelent a szerencsétlenség az ő gondolataiban? Mire gondol, amikor a szerencsétlenségre gondol? Mire gondol, amikor a szerencsétlenségre gondol? Mi az, ami... Kijött a féltékenység, az utazás és az üzenet, és olyan, minthogyha egy félre sikerült üzenetről lenne szó. Talán, hogy amiatt fél, amiatt aggódik, hogy egy üzenet nem biztos, hogy jól értelmezést kapott, mármint a szeretetnő nem biztos, hogy jól értelmezte azt az üzenetet, mondjuk, amit ő küldött, vagy amit a szeretetnő küldött neki, és emiatt vannak benne aggodalmak, félelmek, és emiatt érzi úgy, hogy szerencsétlenül alakulnak a dolgok. De akkor rákérdezünk, hogy mire vágyik a gondolataiban, mi az, amire ő vágyik a gondolataiban, mire vágyik. Hát szerencsére vágyik. Továbbra is nem elég neki az a szerencse, ami az elején kijött, hanem továbbra is arra vágyik,
hogy tartson ki mellette ez a szerencse, akár mi is történt, ez maradjon meg, ez lenne a legfőbb kívánsága. És mit jelent itt a veszteség? A veszteség, mit jelent a veszteség? Kijött rá a hamisság, a váratlan öröm és a gyermek. Ez az okoz neki veszteséget, hogy ez a váratlan öröm, ez a váratlanul új lehetőség, ami adódott, emiatt lehetséges, hogy ő hazugságba kényszerült. Valakinek valamiről hazudnia kellett, és ezt nagyon nehezen viseli. Ezt, igen. Azt gondolom, hogy ez miatt érzi ő nagyon magányosnak magát, és úgy üresnek, inkább így mondom, üresnek érzi magát emiatt, hogy ő neki hazudnia kellett, emiatt az új lehetőség miatt. Jó. Megnézzük akkor, hogy milyen érzések vannak benne, mert itt látunk mindenféle szituációt, és arra kérdezek rá, hogy milyen érzések vannak benne. Jelenleg milyen érzései vannak neki most? Milyen érzései vannak? Milyen érzések vannak benne? Milyen érzések vannak benne? Özvegyasszony, szerencsétlenség, féltékenység, ajándék és remény. Mindenféle érzés kavarog benne. A magány, a borzalom, az elszörnyedés, a félelem, a féltékenység, az öröm, a reménykedés megjárja a mennyet és a poklot ez a szeretett személyed egyszerre és egymás után, mert úgy látom, hogy ő nagyon nem tudja, hogy mit csináljon. De megkérdezem, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség, mit jelent itt a szerencsétlenség az érzései között, miért érzi ő magát szerencsétlennek és rosszul, miért érzi ő magát így. Mert nagyon sokat gondol arra, hogy ő neki hazudni kellett, vagy ő hazudott, ugyanis kijött az üzenet, a hamisság és a gondolat. Tehát ami az előbb a gondolatnál kijött, hogy ő hazudott, nem mondott igazat, és amiatt ő rosszul érzi magát, üresnek érzi magát, kiüresedetnek. Itt most ugyanúgy kijött az özvegyasszonnyal, és akkor lehetséges, hogy ez a hazugság egy tőle idősebb nőnek hazudott ő, és emiatt érzi ő rosszul magát. Mert ugye az előbb az özvegyember jött ki, és most pedig az özvegyasszony jött ki. És megkérdezem, hogy a féltékenység kitől vagy mitől fél ő, meg mit jelent itt, kitől vagy mitől fél ő. Kitől vagy mitől fél ő. Hát ugye kijött a gyermek, a katonatiszt, a betegség, a kevés pénz és a hűség, és én itt arra az első
kérdésnél, hogy mi a jelenlegi helyzete, ott ugye kijött a vágyaknál ugyanezek, szinte ezek a lapok, csak a gyermek ott a végén volt, és ha azt mondjuk kiveszem onnan, akkor pont ugyanez a sorrend volt, hogy féltékenység, katonatiszt, betegség, és utána volt még valami, meg a gyermek. Tehát itt azt gondolom megint az anyagi helyzetére vannak utalások, hogy azzal kapcsolatosan van neki félelme, hogy talán nem indul be, nem jön meg az a változás, amire ő vágyik, hogy ez a jelenlegi pénzhiány, ez a pénztelenség, ez a munkánélküliség, vagy a munkátlan állapot, az fönnmarad sokáig. És akkor így az ajándék lehetne számára az, ha mégis megtörténne, és akkor megkérdezzük a reményt, hogy ő miben reménykedik itt, mi a reménye, mi az, amiben ő reménykedik, kivel szeretne találkozni, mi a reménye, Milyen érdekes, kijött rá a látogatás, az özvegyember, a pénz és szerencse, ugye ezzel kezdtük, pénz és szerencse, az ő jelenlegi helyzetét, és most az érzéseinél, a reményeknél, meg kijött ugyanez, hogy és ezt érzem belőle, hogy annak ellenére, hogy itt van ez a temérdek pénz, hogy itt van ez a temérdek vagyon, ő mégis abban reménykedik, hogy egy találkozásban. Ezt érzem belőle, hogy annak ellenére, hogy itt van ez a rengeteg pénz, ő mégis egy olyan találkozásban reménykedik, ami összefüggésben van az ő magányosságával, az ürességével, és ami ugye az előbb kijött, hogy ami miatt ő neki hazudnia is kellett valakinek valamit. Hát nem tudom, hogy mit gondoljak erről, igazából nem is gondolok semmit sem, hanem megkérdezzük, hogy mit érez ő, mit gondol ő veled kapcsolatban, és akkor így talán kapunk választ arra is, hogy ki az ő szíve hölgye, aki ott a gondolatainál elsőként kijött, hogy mit gondol ő veled kapcsolatosan. Mit gondol a szeretett személyed veled kapcsolatban? Mit gondol ő veled kapcsolatban? Mit gondol ő veled kapcsolatban? Veled kapcsolatban kijött az utazás, az örvendezés, a lelkész, a vágy és az özvegyember. És azt gondolja, hogy talán te továbbáltál már, hogy te kerestél magadnak valaki mást, akivel jól el vagy, akivel boldogan éled a mindennapjaidat, és ugyanakkor meg nagyon közel érez magához, nagyon mélyen érinti őt a te lényed, a gondolataiban ott megjelenik a mély lelki kötődés, és a vágyakozás. Majd mindjárt megkérdezzük, ezekre rákérdezünk még. A vágyakozás és az özvegy férfivel szerintem ő itt most ő saját magát jelölik a lapok, hogy ő magányos. Ha rád gondol, ő nagyon magányosnak érzi magát, nagyon hiányolja a lényedet, a jelenlétedet, a téged, a lényed, tényleg csak ezt tudom mondani, hogy a lényedet hiányolja. És megkérdezzük, hogy mit jelent itt az ő gondolataiban
utazás. Nem ezt akarom, tehát nem azt akartam megkérdezni, de erre kellett most, nagyon erőteljesen azt kaptam, hogy az utazásra kérdezzek rá, nem tudom miért. Kijött rá a betegség, a bíró és az üzenet, és egy rossz döntést érzek én emögött. Illetve egy döntést talán, ami rosszul lett kommunikálva, vagy egy kommunikációnak a következtében létrejött nem túl jó döntés, az, ami ezt a változást mondjuk benned elindította, hogy te kerestél mást kit magá. Ó, értem. Ezért kellett az utazásra rakni, hogy volt egy kommunikáció, ami hát nem biztos, hogy úgy sikerült szerinte, ahogyan az kellett volna, és emiatt egy olyan döntés lett, az, ami beteges döntés, hogy te fogtad magad és kerestél magadnak valaki mást. És ő emiatt így, hát mondjuk úgy, hogy ezt gondolja. És akkor mit jelent itt a vágy? Mit jelent a vágy? Mit jelent a vágy veled kapcsolatosan? Milyen vágyai? Hát akkor így látszik, hogy te vagy a szeretett nő, vagy te leszel, vagy abban reménykedik, hogy te vagy a szeretett nő, mert kijött rá a féltékenység, a remény és a szerelmes nő. Tehát ő arra vágyik, hogy a félelmei alaptalanok legyenek, és a reményei, ami a szeretett nőt illeti, azok beteljesedjenek, és mivel rád kérdeztünk, és itt megjelensz, mint szeretett nő, ezért ott az előbb a gondolatainál is te kezdted a sort, és most is itt vagy. És mivel itt van a lelkész, itt van a vágy, itt van a remény, ez azt is jelenti, hogy az ő gondolatait minden szinten te uralod. Tehát ahogy itt az előbb is mondtam, hogy a lényed az, ami hiányzik neki. Mert minden szinten uralod a gondolatait, az ő világát, a teljes világát uralod. És az özvegyemberre kérek még, mit jelent itt az özvegyember? Ez a befelé magába fordulás. Hát kijött rá a hűség, a halál és a gyermek. És ez olyan, mintha azt jelenteni számomra, hogy úgy érzi, hogy ebből egy nagyon-nagyon nagy változás, ebből a magányérzetből, ebből az ürességből csak egy őrült nagy változást tudná őt kirángatni, és olyan, mintha neki újjá kellene születnie ahhoz, hogy ebből ő ki tudjon lépni. De őszintén szólva, a változásnak, az átalakulásnak a lapjai, azok mind itt vannak kirakva. Tehát az ő gondolatait nagyon lefoglalja ez a változás, az átalakulás, az ő gondolatvilágát, azt nagyon is napi szinten uralja ez az egész, tehát hogy minden változik körülötte, mint ahogy a világunkban is. Ez benne is nagyon benne van, hogy átalakul. Jó, megkérdezzük akkor, hogy veled kapcsolatosan milyen érzései vannak, veled kapcsolatban ő mit érez, milyen érzése van ő veled kapcsolatosan, ő benne. Milyen érzés van ő benne veled kapcsolatban? Milyen érzés van?
kijött a veszteség, a gyermek, a ház, a bíró és a látogatás, és te megnyugvást adod neki, a biztonságérzetet, azt a kellemes, jó érzést, ahol úgy el tud lenni az ember, ahol örömmel üldögél, és nem csinál semmit, ahol mindig úgy jó, ahogy van. Teljesen mindegy, hogy van. Ha rendetlenség van, az is jó, ha rend van, az is jó, ha van kaja, az is jó, ha nincs kaja, az is jó, mert otthon vagyok, mert úgy igazán otthon érzem magam. És én nekem most így ebből a labból, ebből a házlapjából most annyira ezt érzem most, nagyon. és a veled kapcsolatos érzéseiben nagy hiányt él meg, hogyha rád gondol, arra gondol, hogy újra kezdenétek, akkor azt egyenlőre nem látja esélyét. Egy döntés választja el attól, hogy ezt a boldog otthon érzését megélhesse, illetve egy döntés választja el attól is, hogy ezt a találkozás élményt is megélhesse. Ennek a háznak a házzal kapcsolatos érzések azok nagyon-nagyon erősek, de megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt a veszteség a veled kapcsolatos érzéseiben? Miért érzi ő ezt a veszteségnek? Miért érzi ő ezt így, amit érez? Mert üzenet, katonatiszt, állandóság, mert talán nincs köztetek kommunikáció, és ez úgy tűnik neki, hogy ez már így is marad. Mindig. Mint ahogy mondtam az előbb, hogy nem látszik az esélye annak, hogy újra kezdjétek ezt a dolgot, vagy igen, hát újra kezdjétek. Vagy elkezdődjön ez a dolog köztetek. És emiatt ő nagyon-nagyon nagy veszteséget él meg. És mit jelent itt a látogatás? A látogatás, mit jelent itt az ő veled kapcsolatos érzéseiben? Örvendezés és hűség, és ő nagyon-nagyon boldog, amikor veled van. Nagyon örül, de ebben is azt lehet érezni, hogy hiába örül, akkor is egyfajta távolságot él meg, és nem meri, most ez is jön, hogy nem meri megélni azt a mély otthon érzését, ha találkoztok, amit egyébként ott a szíve legmélyén, itt a közepén, az érzéseinek a közepén ő érez. Nem meri megengedni magának ezt az érzést. Mit jelent a bíró? Milyen döntést? A bíró. Milyen gondolatok ezek? De nagyon féltékeny ez az ember. A gondolat, betegség, féltékenység és a pénz, és nagyon beteges már azok a féltékenységek és a félelmek, amik benne vannak veled kapcsolatosan, meg azzal kapcsolatosan, hogy dönteni kéne, de mit döntsek. Szóval valahogy ezt érzem itt most így ezekből a lapokból, hogy nagyon-nagyon érzi a késztetést arra, hogy valamit változtasson, és ugye az előbb is azt mondtam, hogy az összes változtatáslap ott volt a gondolataiban, és most megint itt jön, hogy ő nagyon érzi azt, hogy változtatnia kellene, úgy érzi, mindenre valaki kényszeríteni őt, valójában nem látszik, hogy itt kényszeríteni bárki is, de ő belülről érzi ezt a kényszert,
és nagyon fél ettől a döntéstől. Nagyon-nagyon-nagyon-nagyon fél. De hogy a házzal kapcsolatban, hogy te mit jelentesz neki, nem tudom elmondani, szavakba önteni, hogy ez milyen csodálatos érzés, ahogyan ő ezt megéli, a te lényedet, hogy hogyan érez így irántad. Nagyon szép. Annak ellenére, hogy itt nem szerelem jött ki, ez egy sokkal mélyebb érzés, sokkal-sokkal mélyebb, mint egyszerűen szeretni. Hát ennyi az, amit most a szeretett személyednek a helyzetéről, gondolatairól megtudtunk, és ami következik ilyenkor, az az, hogy hogyan alakul az ő dolgai a következő 1-2 hétben. Azt viszont a csatornatagoknak készítem el, az a ráadás része, de szerintem ez is nagyon-nagyon sok mindent. Akivel néhány rész az egyezett, az annak nagyon sok mindent mondott el a többi is, amit mondjuk nem tud. És köszönöm, hogyha itt voltál, megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és mindenkinek minden jót kívánok, a csatornatagoknak megkészítem a folytatást. Sziasztok!